Attól nem félek, vagy nem, akár félhetnék is tőle, de nem tartok, hogy a populáris kultúra fogja a haza élményt tovább vinni, hanem én szerintem a sportkultúra viszi tovább. Tehát az emberek ma akkor magyarok, amikor a válogatott 2-2 játszik Portugáliával, tehát akkor kapják ezt a nemzetélményt. Ez nagyon fontos, de ez régen is megvolt. Ez egy nagyon nagy érték szerintem, hogy ezt sikerült átmenteni. Tehát ugye a magyar... Mondhatni úgy, hogy tűzön vízen át, hiszen el fog jönni az, hogy a válogatottban sem magyar nevű játékosra fognak játszani, és mégsem. Tehát amikor az Arsenalban 11 külföldi, egyetlen született angol játszott, az egyetlen nem foglalkoztatta az Arsenal rajongókat, hanem aztán ez akkor is az Arsenal. És a másik az, hogy én például ehhez már nem tudtam kapcsolódni. Például ehhez a látványsportok által megért hazai élményhez, miközben tudom azt, hogy a magyar művelődéstörténet, kultúrtörténet nem írható meg a mindenkori válogatott sikerei és kudarcai nélkül. Na, de ez egy új dolog, tehát ez azelőtt nem volt, ez is az irodalomnak egy ilyen a 60-as évekből kezdődő, hogy egyszer mindenki a focival foglalkozik, a jó ég tudja, hogy miért, de én nem tudok rájönni, hogy mit látnak a fociban.